kezdjed. Én kezdjem? Hát kezdem. Én 3,5 éve vagyok Lacival, azóta vagyunk együtt, azóta vagyok az erdőben. Én ezen a helyen, itt, ahol most ez a sátor áll, 8 éve lakom. Hát nem ez a sátor volt először, egy sokkal kisebb, ezt körülbelül ilyen 2 éve csináltuk, akkor már együtt voltunk Marikával. Akkor építgettük. Most már hál' Istennek sikerült úgy megcsinálni, hogy nem ázik be, aránylag meleg is, fűteni nem tudunk, de nem is jelent gondot végül is. Minket a betegség hozott össze. A Szobiba találkoztunk. Ez egy hajléktalan, Lábadozó. vagy lábadozó, vagy mi. Előtte már én megmutattam neki itt kint ezt a sátrat, kihoztam ide, mert megvolt akkor még a régi kis sátor. Megkérdeztem tőle, hogy akar-e velem élni, magyarul. Próbáljuk meg együtt. Ő kijött, megnézte még egyszer, azt mondta, jó, ő innét már vissza sem megy. Élünk úgy, mint mások, edénycsörgéssel. Van, amikor kicsit összekapunk mi is, éppen úgy, mint mindenhol máshol. Ami kis pénzt össze sikerül szedni, abból egy kis kajakiegészítés, egy kis ital, a napi kettőnknek a cigaretta, én nem kávézom, Marika kávézik. De abból is az olcsót vesszük. Hát a telünk az úgy fog kinézni, hogy valószínű, hogy nem leszünk itt most ebbe a körülmények között, meg talán főleg nem. A tavaly télen itt voltunk, hát takaróval. 3-4 takaró, plusz még van hálózsák is, hogyha nagyon szorulna a dolog. Az ajtót becsukjuk, belülről még fölszögelünk egy pokrócot, és hermetikusan lezárjuk mind a fóliasátrat, magyarul mondva. Tavaly télen egész végig, tehát üvegben van víz, itt van ugyanígy, mint most ebbe is. Tavaly télen is így 1,5 literes üvegekben volt víz, hát nekem egyszer nem fagyott meg az üvegbe a víz, tehát 0 fok alá nem ment a hőmérséklet. Jó, hogy amikor már kint volt egy -10 körül, akkor itt bent is maximum egy olyan +5, +8 fok volt, de hát takaróval, hátidő vagy hálózsákkal addig van, amíg az ember fölöltözik. Addig cidri, azt utána már nincs gond. Ez tavaly így történt, kibírtuk, ha bár nem volt olyan kemény tél. Az idei tél ez véget, a bizonytalan helyzet véget, tehát hogy nem lehet tartózkodni közterületen. Úgy néz ki, hogy megvan a helyünk, tőlünk ahhoz, hogy ide bemenjünk, rendszeres kölyálpapírt kérnek. Tehát ez azt jelenti, hogy nem vagyok tetves, nem vagyok rühes, nincs bőrgyulladásom, plusz fél évente, nem évente, fél évente tüdőszűrővizsgálatra kell menjek, hogy nem vagyok TBC-s. Szóval most ez mellé még bemenni egy éjszakai szállóra, az megint egy olyan rizikó, hogy na most inkább ide megyek, mert itt tudom, hogy ki a társaság, tehát régi ismerősök vannak. Most ha bemegyek egy olyan helyre, ahol soha az életemben nem voltam, nem tudom, hogy kikkel kerülök egybe. Főleg azt, hogy ugye párba együtt vagyunk, általában mindenhol a páros szállók is úgy néz ki, hogy 2 párt raknak egy szobába, soha nem tudom most az, hogy kivel kerülök egybe, milyen párral, milyen lesz az, hogy fogunk összejönni, kijönni. Elég nekem a saját párommal a konfliktusokat kezelni, nemhogy még egy teljesen idegen párnak is az életét közvetlen közelről végignézni. Inkább amikor lehet, inkább akkor itt kint a hidegbe, vagy a fagyba, vagy a nélkülözésbe is, mint ott bent. Egyszerűen ott egy nyugodt éjszakát eltölteni nagyon nehéz. Itt tudom, hogyha én este 9 órakor azt mondtam Marikának, hogy jó éjszakát, akkor tudom, hogy reggelig nyugodtan alszom. Semmi esélyünk ahhoz, hogy lakásba, hát nekem volt. Most abból, hogy ebből az 54 000-ből én kivegyek egy albéletet, még itt a külső kerületben is 40 alatt nem kapok sehol. Most a fennmaradó 14 000 forintból nem tudom, hogy kibír megélni 2 ember egy havi szinten. Jó, hogy mellette ugyanúgy ki lehetne járni akkor is. Gondolkodtam is már rajta, hogy megpróbálni, de
Ez egy olyan dolog, hogy ha egy hónapig nem tudtam kifizetni, utána megint az utcán vagyok, és akkor semmi nélkül. Szóval itt, hogyha megdől az ember, akkor vége van megint, akkor teljes padlóról kezdheti újból. Én nem sok minden kiutat látok ebből. Hát volt, akinek sikerült, mert voltak itt más olyan lakók is. Úgy sikerült, hogy az önkormányzat segítségével kaptak lakást. De azoknak gyerek is. De hát ott családok, gyerekkel, őnek is sikerült, tudok is három házaspárt is tudok, akiknek így sikerült, de úgyhogy az önkormányzat segítségével talpra álltak. Nyári viszonylatban biztos, hogy nem fog bemenni szállóra, akármilyen törvényt, vagy akármilyen rendeletet fognak hozni a fejem fölé. Én a tavasztól az őszig biztos, hogy nem fogom a szállón tölteni az időt. Egyszerűen ez a 4 hónap is most, ami elé nézek, vagy 5, nem tudom mennyi lesz belőle, ez is már előre félek tőle, hogy fog idegileg. Hogy bírom ki. Mert azért ez minden este, minden éjszaka elég húzós. Szóval nem lesz egyszerű. Inkább mondom, ha nem is itt, akkor még kijebb megyek. Egész, hát Vecsés fele még lehet terjeszkedni. Erdők arrafele is vannak, legfeljebb távolsági busszal, nem tudom, hogy gyalog, vagy veszek biciklit, tandemet, aztán betekerünk az asszonyja. Ha végül is arra kerülne a sor, hogy lebontanák, hogy valami, én csinálok másikat, én az biztos, hogy én a szabadságomat nem adom.